A nagyon profik 42 kilométert, a kevésbé edzettek 30 vagy 15, míg a hobbi túrázók 8,7 vagy 3,3 kilométeres távot is választhattak a szekszárdi dombok között. A 20 éves jubileum és a jó idő minden eddiginél több vállalkozó szellemi vándort vonzott, jöttek Magyarország számos szegletéből, és még a határon túlról is. Mi egy túra egyesület vagyunk Kaposváról, és évek óta járunk ide, jó kapcsolatunk az ifjúsági unióban, nagyon szívesen részletünk a túráim. Föl kell egy ilyen túrára készülni, vagy neki lehet vágni, aztán hadd menjen? Attól függ, edzését fogtól függően. Aki szokott túrázni, az edzésben van, és akkor meg a saját erőléti szintjének megválasztja ki a távot. Mindenkinek megvan a megfelelő táv, amit meg tud csinálni szerintem. Először, életünkben először megpróbáljuk ezt a lightos túrát, úgyhogy elsőre ilyen 8,5 kilométer, aztán reméljük, hogy jövőre majd egy 15-ösbe be tudunk nevezni. Van egy nagyon jó hangulat, ebben a szürke januári közepi borongos időszakban ez nagyon szimpatikus, meg hát a mozgás itt karácsony után az ember plusz 4-5 kilóval mindenképpen jót tesz a mozgás. Vajdaságban jöttünk Zamborból, 25-en jöttünk, és ilyen kevert társaság, majd 27 nemzetiségből áll a csapatunk. Szeressük a természetet, és nagyon szeretünk így a természetbe járni, megyünk a hegyekre, szerteszét, mindenhova. És hogy szerveződik a nemzetközi csapat? Hát Zomborban két csapat van, és itt mind összeállunk, az mindegy, hogy ki milyen nemzetiségű, hanem az a fontos, hogy mi egybe tartunk, egy csapat vagyunk. 20 évvel ezelőtt a szervezők csak remélték, sikere lesz az év első sporteseményének. Mára mindez visszaigazolódott, igazi társadalmi eseményi nőtte ki magát a Bartina túra. A szervezők 200 liter forralt borral és teával készültek. Konkrétan elfogyott. Legalább 200 liter, úgyhogy most még nekünk újra főzni. Aztán aki megvárja, kap, aki nem, az sajnos lemaradt. A rendezvény mérete ma már akkora, hogy Szekszárdváros hivatalos rendezvénynaptárának is részévé válhat. Ez egy olyan jól megszervezett túra, ami megint illeszkedik abban a sorba, hogy itt Szekszárdon, ha szervezünk valamit, azt jó minőségben tesszük, és a város arculata és városmarketing szempontból nagyon fontos, hogy ilyen eseményekre nem csak a szekszárdiak látogassanak ki, hanem most már az országhatáron túlról is érkeznek vendégek, úgyhogy hát közel 2000-en vagyunk itt a mai napon összesen. Én azt gondolom, ez mindent elárul magáról a túráról. Nagyon jó hangulat, gratulálok a szervezőknek, nagyon jól sikerült a mai program.